karácsonyi hangulatot szeretnék ide varázsolni. Először egy jelenetet fognak látni. Hát karácsony ugye megelőzi ez a 4 hetes várakozás, az adventi időszak, és itt nagyon sok jeles nap van ebben az időszakban. Ebből ragadtunk ki egyet, a Luca napját, és hát mi úgy készültünk, hogy nagyon sok kisomodás lesz majd itt, és azoknak készítettük ezt a jelenetet, hogy figyeljék meg, nem mi mondjuk el, hogy mi is jellemző erre a Luca napjára, hogy figyeljék meg, és ebből szűrjék ki azt, hogy mi volt, amit szabad volt ezen a napon csinálni, mi volt, ami tilos volt ezen a napon csinálni, és aki kitalálja majd a jelenet után, azokat megajándékozzuk egy kis kifestővel. De ezt azért eljátszunk majd veled is. Utána egy népszokás, a Luca napi népszokás következik, majd pedig egy összeállítás a télről, a hóesésről, hóemberről, a melegedésről, a tűzről, és a legvégén még egy kis szeles dalocskát is elénekelni. Akkor először a jelenet következik. Nézd már, Szonyájuk a zsokni. Megvarrod nekem? Nem, édesuram már nem varrod. Vedd már a tyúkok tőókáját, párnámbe. Anya! Mit mond ez az asszony? Anya! Én ezt vettem. Lányom, kimosod nekem ezt a színűt? Ma nem még kedves édesapám, mert még megbüntet Luca asszony. Hát akkor én megyek, elkészítem a lucaszéket. Mikor? Megyek, elkészítem a lucaszéket. 9 féle fa kell hozzá. Etán elkészülök vele karácsonyig. Nézd már, apám, találtam vasszögeket. Nem, fiam, ehhez nem kell vasszög, ehhez csak fa kell. Jó estét, Özikém, tudna adni egy kis szókára? Nem adhatom a kölcsön semmit, sajnálom. Akkor ma só nélkül leszik az étel. Tessék, és jó napot kívánok! Szervusz, Jócsán! Szia! Jó fiú lehet a cédulákra? Luca cédulákra? Igen. Jó, tehát megyünk. Én akkor ültetek búzát, hogy karácsonyra kihajtsam, és azzal díszítsam az asztalt. Amit a gazdaság csinál, ugye, Luca búzát ültette. Miért volt ez szokás? Még a mai napon is szokás ezzel díszíteni a karácsonyi asztalt. A lányok mit csinálnak? Luca cédulát készítenek. Miért készítettek Luca cédulát? Mi volt az a Luca cédula készítése? Fiú neveket írtak rá, és ezzel jósolták meg. Beletették a gombot, és ami legelsőnek följött a felszínából, Amelyik még volt olyan nev lesz a film. Nagyon ügyes vagy Ágnes. És a fiú készítik a Luca székét. Hát ezt vajon miért készítették? Azért is, igen. De ennek más funkció
volt. Ezt a karácsonyi szentestén, az éjféli misén ráállva meglátták a falu boszorkányát, ez volt a hiedelem. És a boszorkány, ha észrevette, akkor kergetni kezdte ezt a lucaszék készítőjét. Annak meg az volt a dolga, hogy mákot szórt a háta mögé, és azt a boszorkánynak szemenként fel kellett szednie. És ezért nem tudta utolérni a lucaszék készítőjét, aki gyorsan hazaszaladt, és bedobta a lucaszékig a tűzbe, elégette. És így nem kapta el a boszorkány. És mi az, ami tilos volt ezen a napon? A lányokat látszabadott. Így van, a lányok, asszonyok, látjátok, csak ültek a széken, és nem dolgoztak semmit, hiába mondta az apjuk, hogy főzzenek, süssenek, varjanak, semmit nem csináltak. Mit volt még tilos? Jött a szomszédasszony. Kölcsönkérni. Igen, nem szabadott kölcsön adni, mert akkor az a hiedelem volt, hogy mindenük elkopik a következő évben. Elszegényednek. Jó. Ennyi volt a jelenet, most pedig majd figyeljétek meg azt a lucanapi népszokást, amit a gyerekek előadnak, hogy gyorsan ezeket kapolják a asztal alá. És a falvakban minden házhoz elmentek, és a gazdának jó kívánságukat, gazdagságot kívántak. Aki viszont nem fogadta őket szívesen, arra bizony átkot szórtak. Itt is majd figyeljétek meg, a gazdasszony elsöpűzi őket, és hogy mit fognak rá mondani, az nagyon érdekes. A gazda viszont behívja majd őket.
magunkat és sétálni. Mikor megyünk? Aztán? Fogakörülvel készültünk, egy kitalálós gép. A találós kérdéseket én olvasom, és azért vannak ezek a képek, hogy könnyebben lehessen megtalálni a megfejtést ezekből a képekből, amit ábrázol, az lesz a megfejtés. A kérdés, hogy melyikhez melyik kapcsolódik. Az első így hangzik. Hegy tetején születtem, fagyos szél sem bír velem. Leveleim hegyesek, szúrnak, mint a kis szegek. Mondd meg hamar, mi a nevem. Fenyő. Jó. Meg is kaptad a megfejtést, majd ki lehet színezni. Második. Égből hullok, fehér vagyok, szeretem a kemény fagyot. Siklik rajtam szánkóktalva, vígcsatákban vagyok labda. De ha olvad, vízzé válok, pára leszek, égbe szállok. Ott van. Harmadik. Fehér asztalterítő borítja a földet, miatt. Hát a hó. De mondtad, hogy a kicsiket. Hol vizetől, hol havatkin, hol jeges, hol fejedre, elszáll, pedig szárnya nincsen, nyugatra vagy keletre. Merő, igen. Csillag fent a fellegekben, vízzé válik tenyeredben. Mi az? Ma még locsog, holnap kopog, minden gyerek csúszkálni fog. Mi az? Ott mondta. Ügyes. Van orra és van talpa, a gyerekek úgy szeretik, ha hangon fürgén síklik. Szánkó, ott is tudjuk a szánkót. 8-as.
Van nekem egy emberem, nem sír, hogyha megverem. Nem fáj neki soha semmi, és nem szokott soha enni. Egy helyben áll, nem tud menni, nem szeret melegben lenni. Behozni hát nem merem, mert nem lenne emberem. De még nem kapott olyankat gömozni. Ügyes vagy. Ha hegyre lel, örvendezik, göröngyöktől ijedezik. Milyen ügyesek vagytok, tessék. Ő volt a sír. És már csak egy van. Virág, télen virágzik, meleg naptól elázik. Mi az? Jégvirág. Jégvirág. Hát akkor te kettőt is kaptál. Ügyes voltál. És most következik egy kicsi összeállítás darabból versekből. Lehetesít előre Bence, Krisztián. És utána a gyerekek elmondják még egyszer a mesét. Ti lesztek a kísérlet. Jó? Próbáljuk meg. Tüzecske, lép már, tüzecske, lép már, tüzecske, lép már. Büdös teszik, papír teszik, ide szalad a kezed. Sárga nyelvét, barna nyelvét, öltögeti, enni kérni. Ha megfogod, el is dobod, 10 ujjadat mind bekapod. Tüzecske, lép már. Éj! Nagyon ügyesek vagyunk. Most van a tél lakodalma. Hó pihen ruhában táncol, jégcsenget gyúló az ágból. Eszébe jutott a szélnek, hogy ő meg felcsap zenésznek. Belebújt a kéményükbe, a nótáját azon fújja. Mivel ugye volt az utolsó mondat a versben, ezt el is énekeljük.
szép ajándékműsorát, és a nagyon ügyes gyerekek, a Mikulás hagyott itt egy ajándékot, amit vegyetek el hátra a tapsal, és tücsüljetek